Szép jó estét mindenkinek. Akkor csapjunk is bele. Én úgy érzem, ez a kamerabeállítás elég autentikusra sikeredett. Most így fogjuk végignyomni a streamet. Köszöntök mindenkit itt a livestreamen és a VOD-on. Szevasztok! Csapjunk is bele, folytassuk, amit tegnap elkezdtünk. Good to see you in one piece, Robo. Ja, itt hagytuk abba. Most akkor megint pakolhatunk az skillekre. Azt hiszem Vitality-re raktunk, ha jól emlékszem, de ebben nem vagyok biztos. Na. Igen, erre emlékszem, hogy primary objective az megvolt, ott 2-t kihagytunk. Nagyon jó. És B kategóriás jogsit szereztünk ebben a küldetésben. Hál' Istennek. Legalább tudunk tovább haladni. Valakinek az OCD-je, valakinek az OCP-je helyre rakódott. Én köszönöm. Na, hogy volt? Skillek. Én a Vitality-re... Azt hiszem. Így. És akkor el is mentjük. Nézzünk körbe. Hopp. Ott van valami. Mi ez? We are extremely flattered after hearing that Robocop's main source of substance... Ja, itt van. Itt az utalás, amit a múltkori streamben mondtam, hogy én úgy tudom, hogy baby kaját eszik. Baby tápot. That's why I wanted to present you with an opportunity collaboration. We would like to make Robocop the face of Baby Made. Who wouldn't want their child to grow up to be a real-life superhero? In exchange, we would offer a free supply of baby... Ó, ez az mondjuk egész jó deal. Na, menjél már innen. Ezt akartam, a chipet. Vagyis hát az SSD-t. Mondjuk amúgy az egyik karját, mint fegyvert, én azt szívesen elraknám. Így hidegebb telekre. Lehet itt haverkodni? Cső? Csávó nagy zenerajongó. Hé! Ne basszatok már, hogy ott a real time-ot mutatja. És igen, még percre pontosan, még a másodperc mutató is ott van. 8 óra 7 perc van. Na jó, ezt nem tudom, hogy valaki észrevette, de ez kurva nagy. Ezt le fogjuk csekkolni később is, amikor vége van egy-egy küldetésnek. Azért ilyen a felvétel, mert én most az OCP központból közvetítem a játékot. Onnan megy a stream. You all know the procedure by now. Officer Cecil will gather Briggs' belongings and deliver them to the family. They asked for a small funeral, so I expect everyone to give the family space. Briggs was one of us. We should at least do something to honor him. Best thing we can do is get those butchers that did this to him. I want to see everyone in the briefing room in 10 minutes. Now back to work. Értettük. Hey, Murphy. You've been to the hospital, haven't you? How's Lewis? Unconscious, but stable. She'll pull through. I'm sure of it. It's time to hold OCP. Szia, Thanos. This can't keep. Na me? Relax. Mire gondolsz? He's not wrong. How many more of us have to end up in the hospital or a morgue before we do something? Ez egy olyan BT, aki a jogdíjat sörben fizeti. So maybe let's focus on that. Speaking of which, there's someone who might know something. Ezt stream előtt találtam ki. Miről beszélsz?
Az elosztó elosztójának elosztója. Aha. See you later in the briefing room. Értettem. Visit the jail. Itt aztán van egy lejárat, nem? Hát, nem. Ez a izé. Ja, ott a lépcső. Nem. Az az én helyem. Hát pazd meg, hol a lépcső? Mi a helyzet, hogy vagy? Én tudom, hogy múltkor ezt te fogalmaztad meg, de akkor is, mint most is. Itt a lépcső. Mondtam, hogy nekem tetszik. Amúgy rengeteget gondolkoztam, mi legyen, és ez... Pakoltam, aztán eszembe jutott. De hogy vagy? Egy kérdés. A kamerának a filtere az nálad is látszik? Vagy ez csak nekem látszik? But considering that was our first mission together, it wasn't all bad, right? Zsír. Ez OCP kamera. Szóval, but considering that was the first mission together, it wasn't all bad, right? Hát, ennek a srácnak még kéne tréning. There are plenty of places to improve. That's actually something I wanted to ask you about. I've been getting to know different aspects of being a cop, and there's one thing that I keep underperforming at. Ez a PS alaprendszerében van benne. Ez a filter, csak eddig egyiket sem használtam. Ez az egyik. Azt hiszem 5 vagy 6 darab van. Na, would you mind showing me how you practice it at range? Na, mutassuk meg neki. Let us not waste any more time. You wanna go now? Yeah, great, let's go. Na gyerünk, megmutatom, hogy kell lőni, öcsém. Csak egy pár processzor kell hozzá. There's my favorite law enforcement officer. Why are you in this cell? I come here to think sometimes, and the food is better than in the Ez már megint csinált valamit, biztos vagyok benne. Szóval, I come here to think sometimes... You are a freeloader. That is called freeloading. If it's free, I'll take it. But seriously, Ezt a fasz, I was hoping to see you. I heard what happened to Briggs. Már csak az lenne jobb, hogy kicsit zöldes lenne. I'll do whatever I can to help you catch that Wendell guy. He seems pretty good at pitting people against each other. Maybe I'll find some of his dissatisfied customers who'd be willing to talk to me. Mindenféleképpen. It could be dangerous. You kidding? On the streets, I'm a samurai. Well, with Briggs dead, it probably makes me Ő egy igazi szamuráj. You are not a Ronin. Yeah, okay. Just remember, if you need anything, I'm your guy. Na. De ne a briefing room, hanem én a srácnak akarok segíteni a range-nél. Csak tudnám, hogy hol a range. Szóval mindenféleképpen van értelme klippeket gyártani, szerintem ez egy tök jó dolog. Meg... Most... Meg láttam, hogy Avidnál is egy csomó klippet bekerül a klipparádéba, szóval szerintem ez egy tök jó dolog, mert ez egy visszacsatolás, hogy jó volt, amit csinált. Én például tökre örülök, amikor úgymond válogathatok klippek közül, mert az egy tök jó érzés. Érdekes felvetés, mennyi ideig élne a robotzsarú, ha Miskolcon dolgozna, szia sima bőrű, ezzel a gondolattal indítani, hát én szerintem nem sokáig leszállna így a megállóba, mert gondolom, amíg autóval menne, szóval először az autója robbanna le. Should we start? Na. First, I want to watch you practice. Gyere, Mice. Hát, megmutatom, már megint 15 pontot kell elérni. Can I... Myself. That was awesome. 27. Na, nem is olyan rossz. Next time, do it quietly. Eliminate distractions. Being overeager is one of them. Szerintem sima bőrű is tudnám mesélni. Now I get it. Is your service weapon properly prepared? I was issued this old gun and serviced it according to the manual. I will try it out. Sure thing.
There you go. Gyerünk, Ulisses, mutasd meg, mit tudsz. Active, ja, active, értem. De baszki, nem látom, na azért. Most akkor megint? Az a helyzet, hogy én... Nem jó a pisztoly. Hiába lövöm a fejét, bazd meg. Ez egy szar. Szia, Sen. I calibrated it. I did everything the manual said. It is beyond repair. They must have issued it to you by mistake. I don't think that's entirely true. Other cops give me a hard time because Mr. Becker hired me. Nem volt jó ez a pisztoly. But I guess that's Láttatok a fejlövés, az nem történt semmi. Szóval, that's the way it has to be. No sulking in uniform. Be proactive. Get a different gun. A cop must be ready. Get a different gun. Ennyi. Sure. Thank you, Robo. Odané. Appreciate point. Na, most már fölmegyek. Az élet, meglesem innen. De már megint nem szólna, az meg ott áll, azt várja, míg oda jönnek. Na jó, kész, ezt a gyereket még meg kell nevelni. Hogy megyünk föl? Nem, az a szerverszoba. Ez nem tudom. Ja, az a lábmunka? Én nem tudom, nézd ezt a lábmunkát, világbajnok, az volt. Én is megnéztem utólag, nekem ebédidőben tökéletes volt. Jó szórakozás volt. Arra már nem tudok menni. Mi a helyzet, Szen, hogy vagy? Mind dolgozol úgy serényen. Van egy termék, de nem tudom elolvasni, mi az. Pizza. Not again. Nem. Why am I always the one that has to do it? It's not fair. Cecil, mit csinálsz te itt? Cecilia. Officer. Huh? I didn't realize I was talking out loud. It's just that I need to hang Briggs's picture on the memorial wall. It's just a lot. Hey, would you be so kind and help me? All you have to do is find Briggs's photo in the database and print it out. Just make sure to hang it straight. Otherwise, I won't hear the end of it from Sarge. Most nagyon erősen elgondolkodtam, hogy vajon ugyanarra gondolunk-e. Do you want to leave the area? Side objectives. De bazd meg, de megint az lesz, hogy izé... Aj, de utálom ezt. Hogy... Memory of... Ezt trekkeljük már le gyorsan, mert én azt veszem észre, hogy a játékban... Tehát... Hogy mondják ezt? Tehát így... Ha nem sikerül egy küldetés, akkor baszhatom. Ja, hogy úgy? Igen. Így nem tudnék kiemelni egyet. Hát szia, Bridge! Hát már hiányoltalak. Hova tűntél az utóbbi napokban? Igen, hát az a rögt. De az a durva, hogy nekem valahogy tök természetes volt. Még a nesztályos telefonhívás is. Na. Láttátok? Database. Én mentem rá. Úristen, hol van? Briggs kell, ott van. Very database volt? Idegbaj van, hogy? Igen. El kell vinni a printerhez. Jó.
Bazd meg, nehogy már még a játékban sprintelni kell. Én itthon annyit szenvedek ezzel a... Ja, hogy már megvan? Ó. Kirakjuk a falra Briggs fotóját. Ja, helyzet, Bridge, hogy vagy? Ja, az a fő küldetés. Ezek amúgy nekem tökre tetszenek. Ez nem is, nem tudom, hát side content, de hogy... Ilyen kis kellemes, kedves dolgok. Na. Thanks, Murphy. Ott még van egy pár hely. I still need to go get his stuff, so... You know, I'm gonna take care of the desk, but could you get his belongings from his locker? Azaz. Empty. De miért, amúgy miért Murphy csinálja ezeket? Baseball meccsre ment volna? Ó. Nincs több. Ki hagyta el a pajzsát? Gyertek csak ide! Melyik volt az? Rakjuk be a megmaradt cuccait a dobozba. Mondom, el tudják juttatni a családjának. You know, I usually do all of this alone, and it doesn't get any easier no matter how many times I do it. But having you share this responsibility with me, it actually helped. Thank you, Murphy. Szívesen. Vizsga tanfolyamon voltam, a benton. Pakoltam, hazajöttem, igen. De jó ég! Hát akkor... Szen mindjárt küldi neked a szenergiát. Thanos erejével fog segíteni neked. Sima bőrű segít abban, hogy továbbra is csodálatos sima bőröd legyen. Én meg megpróbálok megnevettetni, hogy könnyebben menjen a tanulás. Szerintem, srácok, ez csapatmunka lesz. Na. Igen, és most már nem írtak ki, hogy izé side contentet ignorálom. Még mindig nem értem, miért nem kap széket. Akkora bunkók. A place where, for some reason, we weren't supposed to go. Hallod, More? We're on the lookout for anyone from this biker gang. We also know what he's looking for. Yeah, dead bodies. Ez úgy néz ki, ez a gyerek, mint valami betyár. Minden betyártól elnézést kérek. Why would he need him? We'll get to the whys, but for now we need to focus on catching Spike. He's our connection to Wendell. Amúgy bilincsbe menekült el Spike. Since they know we're onto them, I'm expecting them to be in hiding. Bardog zsandár, az robohuszár. They're not hiding. Put on channel 9. Elfoglaltak valami ízét, fogadjunk. What in the hell? Na? I repeat, OCP Bank is being robbed by the notorious street vultures. We'll keep trying to get closer for a better view. Nem látok semmit. Úgy érzem, meg kell tisztítani a várost a csőcseléktől. All right, everyone pack up. I want you all to be at SWAT's disposal. Sergeant, am I back on the case? I don't think Becker will give me grief if I let you go save OCP's money. You're reinstated. Everyone, move out! Csöcselék. Ó, igen. Hogy kipörgette? Pattanásig feszült idegek, üveghangú motor, csőre tölt pisztoly. Nézzétek, már az OCP-nek saját bankja van.
Na bazd meg. És ez a 3 meg fog hibásodni, azt hogy fogjuk elintézni? Ezt az egyet is alig tudtuk elintézni. What is the situation? Vultures came up with the great idea of robbing the OCP bank. They've got hostages, and they claim there's a bazd meg, túszok is lesznek. They must be crazy to think that OCP Mennyi fog meghalni, bazd meg? Was there any sighting of Spike? Not yet. But I'm sure they wouldn't pull such a Biztos olyan stunt benne. without their leader. What is the plan? Az előző is meghibásodott. SWAT's plan. You're no part of it. Bazd meg, odáig vagytok a SWAT-tal, aztán hullani fognak, mint a legyek. Na megint itt ez a jány. Paparazzina. With this buggy brain of yours, you think you still remember how Az to én put the heat on them titkom. scumbags? I prefer to serve justice cold. Az milyen menő volt már ez a bevonulás. Na. Hát megint, efficiency challenge. Meghaltok, bazd meg. Au. Már 4 izém van. Kik azok a sámánok ott? Azt mondja, láttátok, hogy your money is our business. Hát én úgy vagyok valahogy... Ki? Hold to repair. Már csinálom is. Azért még egyet felhasználok. Ó. Micsoda kávéfőző? Azt meg, ilyen károly robotzsaru vagyok, ezt nem tudok enni meg inni. Kosaras kártyagyűjtemény, igen. A fekete telefon, hopp. Erről van szó. Na, segítsünk a srácoknak. Hát amúgy igen, egy prototípust én sem úgy mutatnék be, hogy... A kisfuk elmondta, bozzony. Csicseregték a madarak az erdőbe. Szóval én sem úgy mutatnék be egy prototípust, hogy éles lőszert adnak a kezébe. Ó. Én nem érzem annyira biztos. Mi a fasz volt itt? Na jó, bazd meg, hát mi van itt? És én sérülök attól, hogy ez a faszkopó, nem te. De ugye nem engem lőnek. Ne, ja nem, még a földön lévőket. Megvan. Itt kell bridge-elnem, várjunk csak egy kicsit, csak azért itt azért vannak itt komoly dolgok. Például kamupénz. Kamupénz? Ezt már tudom használni?
Na takarodj! Helyes. Srácok, fel lehet Ezt akartam már kifejezteni, hogy fel tudom magam tölteni a elektromos dobozba. Na. Itt locsanások voltak. Teljesen igaza volt Pistinek. A fasznak kell nekem amúgy fegyver, hogyha ez hogyha végtelen lőszer van benne, de azért néha tök érdemes kipróbálni. Bazd meg, hát nem tudok átmenni. Úristen, milyen undorító open office. Például ez a shot, ez kurva jó. Engem nem zavar, hogyha ők nyernek. Engem tegnap az a nagy zobor, nem zobor, robot. Engem az zavart. Ő nem nyerhet. Ed nem nyerhetett. Oké. Kávé. Mindjárt jövök, fiúk, csak benézek, hogy itt mi van. Itt majd mehet az akció, de hát egy üres szobában rengeteg loot. Szia jégmosoly! Szép jó estét, köszönöm szépen! Üdvözlök mindenkit, aki most érkezett. Na. Reach the managers. Az az elrakás. Where exactly is it? Srácok, ez a jövő évi negyedéves terv. Jó, jegyezzétek meg. Oda nézzetek. Az éves bevétel csak úgy növekszik, negatív növekedés. És látom, nagyon konstruktív vita folyt, nagyon-nagyon produktív volt a meeting. Nem tudom, hogy arra kell menni. De erre mi van? Aha, értem. Körbenézek, srácok, mert egyrészt én folyamatosan szeretek gyönyörködni ebben a játékban, hogy mennyire szépen megcsinálták, főleg a belső tereket. Envelope in this letter I mentioned, please frame it for me. Still can't believe that. Na. Hát te? Your presence here is unauthorized. So is depriving thousands of people of a roof over their heads. But OCP doesn't mondom, hogy a seem to csajnak bobbytheretros kitűzői vannak. Delta City, a heaven on earth that OCP plans to build in place of old Detroit? A city of the future where there is no crime or poverty. Do you believe the commercials? Ambitious plans, not a crime. I'm focused on making a city safe. Igen. I am working on the no crime part. Then OCP may become the object of your attention soon. In order to create Delta City, OCP must first get rid of people who live in old Detroit. Now that's a topic I'd rather do a story on. Szempontjából az új várost építenek, az most nem számít. OCP offered these people investment in the project. The value of their property would cover the cost of entering the business. The later gains will far outweigh the cost, supposedly. You do not believe that. It's OCP. There must be a catch, and I think I found it. The documents say something about additional costs. Megfelelő szobába küldjed. I believe that's a loophole that OCP placed in order to scam people out of their homes. That is only suspicion. And I need time to prove that my suspicion is true. Time and some of these documents I found. If you detain me, the SWAT jerks will requisition them. Szóval. I need time to prove that my suspicion is true. Time and some of the documents I found. If you detain the SWAT jerks, we'll requisition them. Most, srácok, a csaj jogtalanul van itt.
És azt mondja, hogy ha a gyanúi beigazolódnak, csak időre van szüksége, hogy szerinte a SWAT elkapja ők. Jó, én ezt értem. De most... Hogy döntsek? Na, igen. Tehát egy szavazat a shitkóra. De... Ő az egyetlen, aki az OCP-t... tehát ő az egyetlen, aki azon nyomoz, hogy az OCP-t lebuktassa. Úgymond a robotzsaru gyártó cégét. A film szempontjából tudom, hogy jó lenne, hogy nyomozzon. De ha most beleképzeljük magunkat Alex Murphy jelenlegi helyzetébe, várjunk csak, hogyha ez a 2 és a 3 között játszódik, ami nekem egy kicsit furcsa, tehát hogy már most viselkednek úgy, mintha az OCP lehet, hogy rosszban sántikább, az meg az első, meg a második közben nem derült ki. Na mindegy. Azt akarom, hogy folytatódjon rendesen a sztori. De ez akkor is nehéz, mert így egy... hát... Végülis az, hogy a csaj bejött, az veszélyes volt a bank szabályzatának ellentmondott, de nem volt törvényellenes. Én már inkább azért csapnám shitre, hogy itt dölöngél. Meg hogy úgy néz, hogy nem pislog. Ami elég para. Hát kedves Samantha. Na, eddig egy szavazat megy a shitre. Többiek? Mármint nem a szavazat megy a shitre, értitek? Na. Shit talk. Na mi legyen? Ha nem mondjál semmit, akkor Athanos nem szavazhat. Ja, ott van. Szerintem ne. Mármint nem mi. Nem menjen. Jó, akkor eddig 1-1. Legalábbis én úgy értelmezem. Sima bőrű börtönre szavaz. Bridge. Eddig 2-1 a börtön javára. Bridget elvesztettük. Most vagy kenyeret süt, vagy fürdik, vagy gombászik. Mert én arra szavaznék, hogy játék szempontjából detained, story szempontjából she can go. Nem tudok mindent egyszerre szavazni. Francba. Most kéne egy pénzérme. Szia, Bambi! Gyorsan! Mire szavazunk? Bebörtönözzük a lányt, vagy elengedjük? El kell dönteni. Hát a legkritikusabb ponton mentél el gombászni. Hogy akkor bőribe menjen a csaj, mert illetéktelenül jutott be ide, és olyan helyszínen valahol nem lenne szabad, bár én szerintem ez nem törvényellenes.
A másik meg, hogy ő nyomoz az Oscorp ügyben. És ez az OCP. Hogy volt akkor? Engedd el. Egy bőri, két bőri. Engedd el, engedd el. 2-2. Bambi, te vagy a döntőbíró. Na? Ez így van. Ez így van. Ha bebörtönzöm... Basz meg, ki lesz, mert pontívás közben tudsz ilyeneket így beköszönni. Rendben, akkor elengedjük, mert Bambi és Killeskorral is elengedésre szavazott, de ezt hadd olvassam föl, tehát engedjük el, max később agyonlőjük. Akkor elengedjük. Do not release you from obeying the law. You are now detained. Jaj, rosszra mentem. Bassza meg, én az elengedésre akartam menni. They may call you Murphy, but you're nothing. Elengedésre akartam menni. Erre meg letartóztatom. Robocop, I've received information that the bank manager is held hostage in the vault. Where exactly is it? Find the manager's office and we'll go from there. It's at the far end of the office area. De ez még nem az, nem? Mert például erre nem arra lyukadunk ki. Na, szóval ez úgy volt, hogy én itt összeszedtem dolgokat. Csajé! Your presence here is unauthorized. So is depriving thousands of people of a roof over their heads. But Szavasz OCP doesn't seem to hogy vagy, mind that. Mizus? Explain. Delta City. Amúgy ez igaz. Ez is csak kihágás. A city of the future where there is no crime or poverty. Nem lehet átugrani a beszélgetést. Na. Igen, ez volt, ez marad. Then OCP may become the object of your attention soon. In order to create Delta City, OCP must first get rid of people who live in old Detroit. Now that's a topic I'd rather do a story on than you glitching. OCP offered these people investment in the project. The value of their property would cover the cost of Bambi, az se rossz ötlet. The later gains will far outweigh the cost. Supposedly. Ezt jó olvasni. Do not believe that. It's OCP. There must be a catch, and I think I found. Én is jó vagyok, köszönöm. The documents say something about. Ennyit szenvedtünk, basz meg a szavazással. Erre elbaszom, rossz vagyok. Ez a... Mint a... Csak egy kis pánikból zselé. Húzd fel! Azt mondtam, húzd fel! Én azt hallottam, hogy azt mondod, engedd el, mert azt akartad hallani. Most megfogtál? You can go. But if you continue to disobey the law, you will be detained. Maybe I should have treated you more like a police officer than OCP's property. Anyway, the city owes you. Ahhoz képest elég pofátlan a jány. I can see you've reached the manager's office. Great. Now look for a switch that unlocks the doors that lead to the vault. If I was a bank manager, I would probably now take the doors behind the desk and turn left. The way to the vault should be open now. Lemegyünk a safe-be. I will not contribute to depriving my grateful employer of his hard-earned savings. We're opening this vault with a... Úristen, mi lesz itt? Hopp, 1, 2, 3, 4. Az miért nem halt meg? Na. RoBobbycop, I knew our founder would send his best. We're not done yet. Mr. Becker, you're still alive.
Mi a fasz keresett ez itt? RoboCop, you have to defuse it. The explosion could cause the company enormous losses. Enormous losses, ez csak a te életed. Great learning opportunity for ambitious officer. Support of a combat engineer is advised. Nem tudom, nekem a 4-es szint megvan? An opportunity for an ambitious officer. I'll be watching you from a safe distance. Srácok. Officer Washington, I am looking at a ticking bomb. A bomb? Okay, I'm passing you through to the bomb squad. There is no time. I will need your help to defuse it. Gosh, I mean, I'll do my best, but just give me a moment. Srácok, ez kemény lesz. Hatástalanítunk egy bombát. Ez Ulyssesnek a segítségével. Found it. First rule, call qualified personnel. Oh no. Okay. Tell me what you see. Hát ezt elbasztuk. Four connectors with different voltage. What's the highest voltage? 24 volts. Four cables, green, 2 reds, and blue. 4 cables? Got it. Igen. Közben lapozgatta a kézikönyvbe? Explosive and seems to be homemade. Yeah, that's what I'd expect from the street vultures. Az utolsó klút is megnézzük, erre kíváncsi leszek. Does the fuse appear to be electronic? Affirmative. Okay. So they used this kind of bomb before. According to the diagram, you should detach 3 cables. Start from the one with the highest voltage, then proceed down one at a time to the one with the lowest voltage. There are 2 different color 12-volt cables. Which one do I detach first? Először a 24. Okay, maybe this isn't the time, but I'm colorblind. Baszd meg! Ez kurva jó, nem fogjuk tudni. My database could be used. Based on my engineering database, I have determined. Jó, hát csak megvan a 4-es szintén, már nem emlékszem mely. A vonatot el tudtuk indítani. So you knew all along? I thought you may learn something here. Okay, then start with the 24 volt connector, then proceed Kapd el a to macskát. 12 volt cables. Most nem figyeltem, mit mondod? Detach the... Azt mondta, hogy amelyik a az az első, az a tuti. És most az kell, amelyik a 12-eshez van. De 2 12-eshez van, szóval... Hát, nem tudom. Kapd el a macskát. Restart from the checkpoint. Akkor próbáljuk meg még egyszer. Próbáljuk meg új módon megközelíteni. Jaj, nem áll. Ez volt a baj? Van itt valami? Olyan OCP-s bögre kell. RoboCop! I knew our founder would send his best. We're not done yet. Mr. Becker, you're still alive. Kamuzott arról, hogy melyzé. RoboCop, you have to defuse it. The explosion could cause the company enormous. Mivel van rögzítve az akkójára? Akarom kérdezni. Na jó, én azt mondom, csapjunk bele. I'll be watching you from a safe distance. Officer Washington, I am looking at a ticking bomb. A bomb? Okay, I'm passing you through to the bomb squad. There is no time. I will need your help to defuse it. Szóval a 24 voltossal nem volt baj. Igazából figyelni kéne, hogy mit mondott a srác. First aid, kidnapping. Are you looking for a bomb defusing chapter in the police manual? Azért megnézném ezt a rendőrségi kézikönyvet, amikben túsz dráma, kávéfőzés, tűzszerészet, bombahatástalanítás. Szóval akkor kezdjük előről. Igen. Eddig jó, C4-es.
Yeah, that's what I'd expect from the street vultures. Cables lead to the fuse. Does the fuse appear to be electronic? Affirmative. Mhm. 4 cables, green, 2 reds, and blue. 4 cables? Got it. Az egyik lámpám pont most adta meg magát. What's the highest voltage? 24. Okay. Nem fejezzük So be. they used this kind of bomb before. According to the diagram, you should detach 3 cables. 3-at kell elvágni. 24 voltos. There are 2 different color 12 volt cables. Which one do I detach first? Okay, maybe this isn't the time, but I'm colorblind. Mi alapján jöttünk rá? I have determined that the order of detaching the 12 volt cables is irrelevant. So you knew all along? I thought you may learn something here. Okay, then start with the 24 volt connector, then proceed to detach the 12 volt cables. Azonnal? Adatbázis alapján azt mondta, hogy izé. Arra vagyok kíváncsi, hogy melyik az a piros. Ez az. A fasz ki van már! Hát de azt mondta, hogy mindegy milyen sorrendbe vágom el a 12 voltosokat. Akkor most mi a fasz van? Kurva anyátokat. Az miben nem hal meg az a csávó? Jason. RoBobbycop! I knew our founder would send his best. We're not done yet. Mr. Becker, nem tudom, hogy lehet megoldani. I only played dead, so I didn't end up like you, with a bomb strapped to my body. Na mindegy. Úgyse látszik ezen a filteren. Kérdés az, hogy... Ó. Nagyon jó. Végre! Négyzettel át lehet ugrani. Four connectors with different voltage. What's the highest voltage? 24 volts. It is a C4 explosive and seems to be homemade. Yeah, that's what I'd expect from the street vultures. Jó, bazd meg az alsóhoz a 6-os. Ez volt a baj. Four cables, green, az meg... and blue. Four cables? Got it. Igen, kíváncsi voltam, hogy vajon eddig Atanos jegyezte meg egyedül, de akkor most már Szente is. Affirmative. Okay. So they used this kind of bomb before. According to the diagram, you should There are two different color 12 volt cables. Based on my engineering database, I have determined that the order of detaching the 12 volt cables is irrelevant. So you knew all along? I thought you may learn something here. Okay, then start with the 24 volt connector, then Vagy azért nem a robotzsaru jó választ, mert nincs olyan magas engineering szintem. Ezt nézzük már meg. Biztos, ami biztos. Biztos, ami biztos, ezt feljebb visszük. Szóval, az, hogy a zöldet elvágjuk, azzal nincsen semmi baj. A felső megy a 6-osba. Az alsó megy... Na jó, kéket még nem vágtuk el. Ennyi? It was just a minor incident. Ready to get back to business? Cause I need to make a withdrawal. Nekem mondod? Like now. De sikerült.
I should really check upstairs. Nonsense. This is OCP. Money comes first. Now, open the vault. There you go. Ide is be lehetne vágni a Lego Batman elsőre. Great. Now out of my way. Köszi szépen. Ez így klipben jó lenne, összevágnám, hogy izé. Hányszor kurtam, és akkor elsőre. Ó, egy darab arany maradt. Hova tűnt? What the hell is this? Where is all the money? Our founder has Dutch, te vagy az? capital tied up in a very ambitious and resource-heavy project. I can't believe old man's blowing all of OCP's money on Delta City. Have some respect, young man. Tunnels? Back with the money in the next... We're leaving. You should be proud. Ezek egy alagutatásnak. At this rate, soon there might be no one left to work for him. Akkor viszont az igazgató nekik dolgozik. Érdekes. Nézzünk körbe. Ó, tele vagyok. Akkor javítok, és akkor fölveszek egyet. Így. Köszönöm szépen a GG-ket. Nehéz szülés volt, de hát... Na, Bambi, ez a metró következő része. Na. Az akkora fejes kapott, hogy csak úgy elszállt. Azaz. Na, ajaj. Azt kapta. Mi volt az a fénycsillanás? Hol van? Egy. Még visszamehetnénk amúgy a izéért. Az utolsó... Aha. Visszamegyek, és akkor megvan a 4. Igen. Kérem vigyázzanak, robotizált BKV ellenőröket alkalmazunk, és nem félünk őket használni. Ha nincs meg a jegye, ketté tépjük. Köszönjük szépen. Ja igen, ha nincs meg a jegye, önt tépjük ketté a jegy helyett. Kopó vagyok, rideg mint a kő. Föl tudok itt menni? Nem? Nem tudok fölmenni. Hey! Ó, te hogy kerülsz ide? $51 lőszer? You're out of the bank already? I am in pursuit of the remaining bikers. I am following them to the tunnel. So that's how they must have gotten here in the first place. It seems they're retreating into the old industrial area. That must be where they've hidden their getaway vehicle. You gotta hurry. Ott azt nézem, hogy valójában Detroit nem lepusztult, hanem még nincs kész.
Kapjátok. Az olyat kapott, hogy... Én nem hiszem, hogy ez nem halt meg. Headshot. Ó, egy bevásárlókocsi. Ne, a bevásárlókocsit nem lehet eldobni, pedig azzal akartam szétverni mindenkit. Körbenéztünk. Ó. Evidentamente. Ez nem nyíló ajtó. Oké. Okay. Na jó van most már. Gyere velem szembe. Roger that. Nekem jött. Megvakítottam. Ó. Oh. Oda nézzetek. A seggbelövés nagymestere. Ez is nekem jött, bazd meg. Hát ez hülye. Na. Hol vagy te szemét? Kurványátok, de gyorsak vagytok. Nem is kell nekem itt csinálni semmit. Ó, azt kapta. Mi volt ez a jelenet, bász meg? Láttátok ezt? Egyik lángoló motorral leütöttem a másik motort, közben az lelőtte a másikat, hogy én lőttem le, már nem tudom. Arra nem lehet menni. Mindenki meghal. Amúgy tök fasza lenne, rá lehetne ülni. Azt lehetne cruise-olni. No. Ez egy nagyon nagy tér. Én amondó vagyok, hogy azért én viszek ilyen fegyvert. Mert lehet, hogy izék is jönnek. Ez 2 tár, ennyi van benne? Na jó. Ó, Szen, hogy te közben dolgozol. Ha. Hopp, ilyet viszünk. Remélem be tudok jutni azon az ajtón. Mit kaptok? Az 3-as szintű gyökér.
köcsög motoros banda! Hopp, ezt nem akartam benyomni. Az igen. Le fog esni? Hehe. Van még valaki? Pedig az mennyire menő lett volna, hogyha úgy lövöm szét, hogy izé... Látszik, van még valaki. Bent? Na jó, én fölmegyek. Aha, látlak ám. A lábon lőtt lány nincsen lábon lőve. Nem kell ide kis izé. Uzi. Rocket launcher. Szia Kovi! Üdvözlégy, üdvözlégy, szép estét, hogy vagy? Én ott láttam ilyen... Nem ezt, hanem... Itt. Hé! Ott van 2. És egyet föl is használunk. Na. Ezt a rocket launchert, ezt lehet, hogy még ki kell használnunk. Answer the call. Szia Lord Novák! Neked is szép estét. Why did Wendell Antonowski send you here? This was a suicide mission. We no longer deal with that arrogant prick. Hát kitartást hozzá. We held our end of it, and apparently it slipped his mind to pay us for our services. Well, that didn't sit well with us, so now we're out to get what we're owed. The only thing you are owed is a prison cell. Yeah, I don't think so. I'm a vulture. I need my space. I'll see you around, cop. Aha, hát ez nem volt valami sikeres beszélgetés. We all thought our money would be safe at the OCP bank. Yeah, glad we got Murphy on our team. Na ugye. Amúgy ez... Én szerintem lehet, hogy ezeken múlik, hogy megcsináljuk ezeket a melléküldetéseket, hogyha megérkezünk, akkor ők így... tök jó kedvel üdvözölnek minket. És ez szerintem sokat számít. Report to Sergeant Reed. Na. Jelentést teszek. Hadnagy. I have pertinent information regarding the case. We'll get to that, Murphy. But right now, it's time for your psych evaluation. Becker will chew my ear off if I don't make sure you take part in it. So go. Megyünk Dr. pszichonénihez. Blanche is already waiting in the observation room. Once it's over, join us in the briefing room. Jó. What's the big idea? Piece of junk taser blew the fuse when I tried to charge it. Hát mielőtt bármit csinálunk... Helyrehozzuk a lámpát. Robocop, is that you? I can't see anything. I am standing in front of you, Officer O'Neill. Is there a problem? Oh, OCP skimps on everything when it comes to the police. Fired our maintenance guy to reduce their costs, so now we are literally in the dark. We need to get the power back on. Literálisan. Ó, kirázott az a szótól a hideg. Na. Follow the cables. They should take you to the fuse box.
Ja? Oké. Ja. Hogy csak ott nincs áram. Én meg azt hittem, az egész épületbe elment. Ha az L2-t nyomva tartjátok, akkor végigmutatja. Én meg azt hittem, hogy ehhez Night Vision kell. Hol a fuse box? Áááá. Ó, bazd meg. Na várjál. Most mi van? Harmadikat... Ne. Igen. Megint lebasztuk. Nem, ez jó volt. Igen. És most... Hát próba szerencse. Nem jó? Yeah! Amúgy nem tudtam, milyen logika alapján kell megcsinálni, de sikerült. Go to the holding cell. Megyek is. Ja, és akkor kérdezek, és mondja, hogy nem volt jegye. Tényleg abba volt. Aha. Hol vannak a többiek? Amúgy tök jó, senki nem segített nekünk. Thanks for the help, Murphy. Szívesen 5000 lesz fejenként. De ha ki van kapcsolva? I'm afraid not. Looks like OCP is really cutting costs where it can. God knows what they'll cut next. Or who. Hey, what's that look supposed to mean? Interferenciát okoz a jelenlétem? Császtok. All right. Let's see what's cooking under the hood. Helyes. Nem baj, az íz. Ilyenkor már csak az íze fontos. Na? B-s lesz, vagy nem nyertem meg azt hiszem a versenyt az OCP SWAT-tal. Egy secretet találtam csak. A Challenge SWAT team ellen elvesztettem, és a Bank Intruder arrested. Le kellett volna tartóztatni őket? Én azt hittem, hogy szarrá kell őket lőni. Ja, hogy azért kapok XP-t, ha letartóztatom a csajt. Pász! Megint B-s vagyok. Rendben, Atanosz. Cső. Rohadt életbe. B-s lettem. Hello, Murphy. Congratulations. I've seen your accomplishment on TV. Én imádtam. I hope that I'll manage to remain professional Az összes Indiana despite Jones sitting filmet. opposite a celebrity. A How do you kettőt feel about kevésbé. being acclaimed as a hero again? I do not do it for fame. Scumbags, watch TV too. Az mekkora válasz. I would rather... Igen, ezt nem I serve the public trust. I do not do it for fame. Ennyi. No. Your sense of duty is what drives you. That's clear. I'm sure you'd love to share this accomplishment with Anne Lewis. You've seen her at the hospital, haven't you? How is she? She is stable. You cherish that relationship, don't you? She's an important part of your life. Your past life, too. She is. Just like your family. You're very protective of your past. OCP cut me off from my family. And how do you view their decision to separate you from them?
It was cruel, I was not programmed to have family. Hát amúgy kegyetlen volt. Ugye emlékszünk a filmre. It was cruel. To everyone involved, I'm sure. Nevertheless, you still think about them, don't you? What comes to mind when you try to remember your family? Hát ilyen glitchek. I see. Memories can be painful. Especially when Most they're miért nem connected volt to the ones választási you love. lehetőségem? They tend to remind us of what we're missing. The thief that broke into my house I mentioned before. He was my brother. He was an addict who'd come over to steal things to sell so he could buy drugs. As you can imagine, my last memory of us together is not a happy one. De Kovi, hát neked DVD gyűjteményed van. Vagy Blu-ray, bocsánat. Hogy történhetett ez? I do not remember my family. I can only feel them. These feelings, how do they manifest themselves? Most az a helyzet, hogy amikor így visszaemlékezik, jönnek ezek a PTSD-k, amúgy azok úgy tűnnek, mint ilyen rendszerhibák, de egyébként ilyen... Fiatalok vagytok. Végülis azt kérdezi, hogy hogyan jelennek meg, úgy jelennek meg, mint rendszerhibák, amúgy. Mert amúgy tényleg olyanok. As system failure. But OCP sees them as obstacles that need to be removed. And now you're afraid that they sent me here to convince you they are right? Did they? What you need to understand is that regardless of outside influences, my client's well-being takes highest priority. Especially now that I understand how important these memories are to you. I will fight for you in every way I know how. Így válaszoltunk jól, nem volt ömlengős. I think this is a good place to end this session. Thank you for your honesty. It certainly has been noted. I've got plenty to think about for now. Hát nekem is sok minden gondolkodni valóm van, ha önre nézek. De... kombatot is kéne növelni. Meg az armort. Fókuszt is. Ja, ez elfogyott. Érdekes, hogy többire egyáltalán nem mentünk, de ez a Combat Armor Vitality Engineering ez amúgy nem tűnik rossznak. Főleg úgy, hogy a kütyüket basztattuk. Az nekem nagyon tetszett az a megoldás, és az előző, a tegnapi streamban, hogy a shortcutot ugye egy vonat beindításával csináltuk. És a vonatot csak akkor tudtuk beindítani, a 4-es szintű engineering képességünk volt. Szerintem ez egy nagyon ötletes megoldás. Szeretem az ilyeneket, amikor többféleképpen lehet megoldani egy küldetést. Megyek a briefing roomba. Hey! Nem mondtam, hogy vágasd le a szakállad? Amúgy srácok, csak egy kérdés. Ki a faszom az, aki napszemekbe ül az íróasztalánál, így lámpafénybe? Yeah, just keep following the road. But the road ends here. What was that? You're breaking up. Am I? I'm hearing you clearly. Oh my god, what a lemon. Konfront. Miért kell konfrontálni? Ezt kipróbáljuk. You two seem to be enjoying yourselves. Just having a little fun with our fellow dispatcher. Don't worry, I'm sure the kid has a sense of humor. It's just a little blue hazing. And he's an OCP stooge anyway. You're not going soft on us, are you, Murphy? That did not sound like fun. OCP's the... That did not sound like fun. It's not like he didn't deserve it. You know that he runs to Becker with a stack of papers every time you two talk, right?
He's a rat. We're just looking out for you, Murphy. Hát... Akkor se kéne piszkálni, szegény gyerekőt csak kinevezték, nem... Nem akart OCP tag lenni. So what did we learn from it? When it's their money on the line, OCP will send RoboCop, the entire SWAT team, and a bunch of Ed 209s that actually work. Anything else? Wendell Antonowski no longer deals with the street vultures. That's right. There's been a rift in their midst, and I want to know why. Spike has proven to be talkative under suitable conditions. Én szerintem azért, mert Spike a saját útjára lépett. Mindig is külön utas volt. Ő például nem utazik drogban. The attack on OCP Bank was a desperate move. I'm sure there's plenty of theories floating around. So we need to listen to what the streets are saying to find where the vultures are hiding. I know someone versed in street talk. Talk to him. And, oh, I almost forgot. Murphy, once you're downtown, the old man wants to meet with you. Oh, the old man himself? What an honor. Yeah, he's the closest Detroit has to real-life royalty. Nem ő az OCP igazgató? He'll knight you or something. Enough. Head downtown, ask around, and most importantly, find Spike. De durva. Halljátok? Parkettán mennyivel másabb a hangja? Mi van? You wouldn't want to make the mayor of Detroit wait, would you? Mi van? Hát jó. Polgármester úr, mondja csak. May I help you? Itt van Jenő úr. Oh, it's me who's gonna do the helping. You know John Mills, I presume? The OCP puppet who's gunning for my seat as mayor? I've heard from a reliable source that he's planning to make you the highlight of his election bid. Judging by your expressive face, he hasn't talked to you about it yet, huh? That's what I figured. Inkább leszek a baby tápnak a reklámarca, mint ennek a majomnak, vagy hát a másik majomnak az to influence the good people of this city, and without your consent. Díszmajma. That's clearly something that I would never do. But you know that I've always appreciated what you're doing for our city, right? So the real question is, what are we going to do about it together? Together. Szóval, olvassuk el még egyszer, most nem tudom, hogy ki akar engem a dísz bábjának használni a választásokon. But you know that I have always appreciated what you are doing for ours. Igen, so the real question is what are you? I will not allow OCP to take over the city. Not interested. I would like to hear... Nem politizálom. I am not involved in politics. Well, let's not get too hasty. You can still show support for me, right? We're on the same side. I need to go. Campaign season is busy. Mennyire erőlködik. Nem szállunk be a politikába. Whatever you do, make it clear that you are not siding with Mills. You can be sure that they'll twist your every word and use it against you. That's what OCP does. Thanks for the talk, Robocop. Say no to Delta City. Vote for the neighborhoods. Vote for Kuzak. Azt mondja, hogy a tetteimnek politikai súlya van. Hát, de bazd meg. Robocop is getting a face-to-face with the old man himself? I'd tell him all about how the OCP is fucking us over. Azon nézzetek, hogy megy a pletyka. You wouldn't say a word if you actually met him. Shiny. Got a job for you. Na bazd meg. Ez is itt van. How are you feeling after the incident at the bank? Who gives a shit? I heard that you're heading to the city. Once you're out there, I want you to check one apartment for me. There's suspicion of domestic terrorism and corporate espionage, so expect a warm welcome. Should I assume hostility from the suspect? I assume you'll find sensitive data there. Look for it thoroughly and make sure it comes straight back to my hands. Tenement across the street. Kicsit ilyen két tűz között vagyunk, és a robotzsaru pont a tökéletes kettősség. Az OCP támasztotta föl, de ő rendőr. Domestic terrorist.
Most akkor nem tudom melyik küldetést mondta. Ez annyira filmesre sikerült, főleg ez a megpattintás, ez kurva jó. Nincs ezzel baj, Szen, hát nekem csak fura, én abban a hitben vagyok mindig, hogy hát de ezt mindenki látta. Szóval miért jövünk ide? Amúgy nappal van, tök fura. Legalábbis a városban. Meet with the old man. És hogyha körbe megyek, nincs másik, ott van másik, domestic terrorist. Kezdjük azzal, mert ugye megint mi a baj, hogy megint attól félek, hogy secondary objective-vel kezdjünk. Aztán elveszítjük, azt soha többet nem jön vissza. Ilyen kellemes kis vidék. Tessa. Hát tudom, jó volt az este. Vagy a nappal. Minden oké? Hé, most jelöltem ki. Jó, megnéztem újra azt a jelenetet. Nem pontosan ez. De... barátocskám, te most nagy bajban vagy? Smoking is dangerous, not to mention illegal. I don't give a shit about either. Then you must suffer the consequences. No one in this country values independent thinkers anymore. Törvény elől nem tud elbújni. Ennyi. Köszönöm szépen az együttműködését. Szerintem jó fele megyek. I'm sure I'm in the right place, but I can't see my FTO anywhere. Could I have his name, please? Over. Sure thing. Ulysses. Mit csinálsz itt? Jaj, most éppen betanul. Ennyi, kapta. Ez most komoly, most nem akarom trekkelni. Majd a következő, ha ezzel végeztünk. És majdnem úgy köszöntem nekik, hogy csövi, de az ízléstelen lett volna. Az zavar, hogy az autószerelős küldetés az most akkor bukta. Ahol a srácot kerestük, amelyik néha bebeugrik segíteni. Investigate apartment 12. Ennyi. Daddy, what was that? Go back to your room, sweetheart. It's just someone on the staircase. Csak én vagyok, ne aggódjatok. A barátságos és kedves robotzsaru. Valaki csapdát rakott. Trap detected, disarm completed. Az igen. Azért a légkondi... Amúgy tudod, ezt nem ide kéne szerelni, csávó? Kezdjük balról. Sticky note. Mit írt föl magának? Ezen a héten. Storage bill. Pick up cat food. Take fishmonger statement. Ez a cat food 3 felkiáltó jellel. Ez... nekem gyanús. Pizza. Mi a hőmérséklete?
Old pizza box irrelevant to the case. Doksik. Aha, az is irreleváns. És itt mi van? Mik ezek? Electronic components, nothing suspicious. Hát azért nem vagyok ebben biztos, hogy... az igen? Az ott tévé? Jó, nem akarom bántani, de... kurva jó, egy kis tévét 1000 éve láttam. Édesanyámnak volt ilyen a konyhába. És tekerni kellett a hangerőt. Ugye a csatornákat, amikor még volt analóg adás. Hát itt azért ráférne egy felújítás. Csipes, csavarhúzó, fülhallgató. Nem találok terrorizmusra utaló jeleket. Ha csak Secret entrance detected. Hát jó, és hogy nyitom ki? Entrance, de hova? Kukában nincs semmi? Azért szent tovább folytatod, én már elpirulok mindjárt. Azt sem tudom, mi merre, hány méter. Baseball. Mit nyomozzak még itt? Van még egy szoba. Verekedés volt. Csak a játék nem... Ahogy ugye remélem magunk után be tudjuk csukni az ajtót. Táska. Úgy néz ki, ja, értem, hogy ez ennyire titkos ajtó. Én azt hittem, hogy csak egy ilyen kis fiók van. Azért? Azt a kurva. Itt számlája. Storage unit, client number, storage number 17, Detroit, Michigan. Szia Zoli! Mi a stájsz? Dokumentumokat fölvesszük. Vegyük föl. Kíváncsi vagyok, mi lesz ebből. So OCP is ordering you to break into the apartment of a reporter they don't like? Any comment before I write a story on that? I am here to investigate domestic terrorism. OCP sent you to my safe house because they want to know what I have on them Samantha. after the bank incident. I assume there is more if you cannot store everything here. I found a rental bill for a locker in a storage facility. Make up your mind. First you let me go at the bank, and now, when I'm actually starting to figure out what the OCP scam is all about, you show up and ruin this. Do you want to help OCP avoid liability? Illegally obtained evidence is in the police will catch. Does a well-intentioned criminal stop being a criminal? You're in a philosophical mood. Adorable. It turns out I was right. That thing that OCP plans to do with charging residents of Old Detroit with additional costs, it is a loophole. It will lead to the illegal expulsion of thousands of people if you help OCP. De hol vannak a bizonyítékok? Explain. Not so fast. I need to be able to trust you first. At the bank, you proved that you are more than just a tool programmed to obey OCP, but now, the stakes are higher. What is it that you expect? Since you're here, Mit I vár fully cserébe? expect someone from OCP to go and check my locker. I need to protect what's inside, but there's a meeting I need to keep an eye on. Too much depends on it. I will not be involved in the smuggling of contraband. There's nothing illegal about my request. I need only one box from there.
The one with the inscription bakery on the corner. Na jó, azért szerintem a csajnak rohadt nagy elvárásai vannak. Minden szuper, Zoli. Minden királyság. Hé, ott a képem. Ennyi? Itt még volt valami, nem? Hoppá! Training disk. Hát nem azért, de itt komoly szerver munka zajlik. Na, fölvittük egy kicsit a Vitality-t. Vitality Klitschko. Jó. Na, bocsánat, kicsit itt elbambultam. No, a GDPR-t nem sértjük meg. De amúgy szépen bebasztuk. Vagy inkább kibasztuk az ajtót. Én itt sem... Esett a hó. A robotzsaru csak úgy suhan. Alig törtek fel egy pár postaládát. Na. Go to the storage facility. És akkor van még 2 mellékküldetés. Kíváncsiak, hogy hova megy ki ez, de azért, ha megnézitek, amúgy kurva szép semi-open world-öt csináltak. I hate the day shift. Fázol? Nem szereti a nappalos műszakot. Hát szegény. Ezek a droppok. Delta City. You're late. Sorry, I had to take a bus. Freaking OCP robots destroyed my car during that bank robbery. Mi volt ez a találka? Bárki bármit mond, szerintem kurva jól néz ki ez a játék. Á, sejtettem, hogy itt lesz valami. Ugye mi itt már harcoltunk. Tuti van valami interferenciám, hát kikapcsolt rádiók szólalnak meg, ahogy megjelenek. Micsoda kisugárzás. Man, it's RoboCop. So what? We're just sitting here enjoying the moment, nothing suspicious. Szavaztok, pánkok. Right, officer? Shouldn't we give the fellas Inkább kussoljatok. We should just shut up and smile like the exemplary citizens that we are. Ó, itt van valami. Crime evidence. Are you lost, officer? I can show you the exit if you want. Szerintem te nem pofázol. Pedig... Aztán fel akartam venni a izét. Trouble with the lock. Seems that I forgot the key, but You will tell your story at the station. Are you sure you have enough seats in your car to take us all? Nézzenek oda, a fiúk beszélgetni akarnak. If you do not come quietly, I will not need any.
Én nem tudom, ezek mit gondoltak. Jó, hogy tele vagyok. Azt már mögém dobtad. Töltést kérek. Whip. Melyik dobál nekem lila gránátot? Te voltál még? A fasz, honnan jöttek bazen? Jó, meg vagyunk. Hát igen. Tényleg azt mondta. Tödöm. Na mi lesz benne? Samantha személyes cuccai. OCP-s dokumentumok. Mögöttem. Ó, még vannak dobozok. Zseniális. Ilyen végtelen stukker. Cicakaja. Ja, el kell vinnem. Ahhoz képest, hogy ez csak egy ilyen kis raktárhelység. Elég... elég sok minden volt itt. Igen. Hát Bridge, azért mondtam, hogy alig várom már a robotzsarut, mert imádtam a Terminator Resistance-et, és nem is olyan rég játszottam végig. És nem PC only volt, ez megjelent Xbox-ra is, meg PS-re is. Pont mondtam, hogy én mivel imádtam azt a játékot, ezért alig várom, hogy mit alkotnak a készítők a robotzsaruból. Én ilyenkor csak pislogok. Oda nézzetek. Man in Grey. Well. Looks like Mr. Becker was right. You're up to something behind his back. These things are supposed to go to Mr. Becker, I reckon. What will interest Becker is in locker number 17. The contents of this box are none of OCP's concern. I'll have to tell Mr. Becker that you have not given us all the material. I assure you that it will end up worse for you than for me. Mehetek innen. Két kis rohadt ügynök. OCP-s faszkalapok. Próbálnak beleszólni itt a munkámba. Na. So I'm guessing you have my stuff. Did OCP arrive at the party? They tracked my location. Because they trust you so much. Speaking of which, the box. What if I lied about it? Did you ever think of that? There may be a bomb inside or the head of my sworn enemy. Kezd idegesíteni ez a nőszemély. Na, erre kíváncsi vagyok, mit lép. No. The sound of your voice does not indicate that you are lying. Just don't depend on your lie detector when you talk to politicians. In the box are my personal belongings. Nem voltam rá kíváncsi, mi van benne, bazd meg. Actually matter to me. When you become too tough to hit directly, nem érdekel. the scum will try to get to you through your loved ones. I understand. So we have even more in common.
Once OCP takes care of my old documents, I'll have the space to deal with the Delta City issue and help the people of Old Detroit. You've helped them already, though. Thank you. Ronnie's Grocery. Leave the box there. Rendben, Bridge, jó éjszakát! És jó tanulást! Nem azért mondom, de nem találtam a zebrát. Úristen, hogy néztek ki? Jézusom, én megyek. Bazd meg, ez követ. Húzzál már innen! What do you mean, $1? It's $23.50. Csak nem probléma van. I have Samantha's belongings. Yes, I'm glad you're helping her. Without that girl, OCP would put us all on the street. Still might. They did a number on a lot of families, hers included. Samantha's mother took it worst. But that's not a story for me to tell. Anyway, leave the box in the back, next to the cat food. She's supposed to pick up everything tomorrow. Köszi, jó éjszakát! Még a bolt is milyen részletes. Go-Go Cola. Fritz Puszedli. Nuts Kitty. Fruit Loops. Ja, ugyanilyen cicakaja volt a izéba. Optional. Én kurvára nem fogom átnézni a dobozát. Nem csinálok ilyeneket. És most meg már köd van. Itt van ez a szemét. Na. Jó, Meet with the Old Man, de van még más. Ja, hogy ez ilyen... Aha. $50 XP pont. Na, Ulysses, nézzük meg. Service. Ezt az utcát, ezt kurva jól megcsinálták. Na. Mit csinálsz, fiú? Officer Washington, I will be your field trainer for today. Requesting readiness confirmation. Yeah, thanks for the offer, but maybe the others are right. Csacsogjál, madárkám. I might not really be Mit cut out csináltál for ma? field work. Thanks for the offer, but maybe the others are right. I might not really be cut out of field work. Do you want to clean the streets of the city? Go on, be a coward. Time to take control of your life. Ez a második meg a harmadik nagyon személyes. Ask yourself, do I have the will to clean the streets of Detroit of unrighteous individuals? Yeah. As a matter of fact, I do. Na végre. Officer Washington reporting for field training. Good, you have your body armor on. Well done. What about the rest of your gear? Service pistol? Got it. Spare ammunition? Check. Duty light? Never part with it. Good job. Preparation is the most important. So is knowing your surroundings. Are you familiar with this area? Isn't this the part of the city where it gets really busy like all the time? Police! I think that answers my question. Please! I need your help! Set the radio to my channel and follow me. Roger that. An officer needs to be confident. Straight back, sturdy walk, together with a clear and unshaking voice. Mekkorák ezek a tanácsok, kurva jó. An unshaking voice. Thank God you're here. Mi történt? I really need your help. What happened is... When responding to a request for aid, the first thing is to introduce yourself to the potential victim. Watch and learn. I am Officer Murphy. How do you do, madam? Well, to tell you the truth... The second thing is to reassure the victim of their safety. Madam, you do not need to be afraid anymore.
We are here to help you. Yes, but it's not about me. The third thing is... I'm quite familiar with the field training manual, so if you don't mind, I'll take over. Ma'am, could you please tell us what happened? It's my cat, Fortune. He's missing. Fortune is my biggest treasure. I can't lose him. Do you have any idea where he might be? The only place I can think of is the basement. Miért nem mentél I've le? also heard some ruckus coming from downstairs today, but the lights aren't working and my eyesight's not so good anymore. Mert sötét van, és Is it nem okay látsz for us jól. to investigate the basement? Yes, it makes an excellent opportunity for low-light training. Let us proceed downstairs. Cicavadászaton vagyunk. Down there. The cat has that name for a Készítsük a reason. He stukkereket. really brings fortune. Turn your Don't you come back flashlight without on. him. Right. Duty light can be advantageous. Túl sokat beszél a néni. Reliability. Keeping it close to you creates a clear target for the violators. Amúgy It nem is sokban good practice különbözik to az én hold the duty light pincémtől. away from your body. I don't remember reading that in the field manual. Did you get it from a different book? No, from experience. Na, cicanyomok. Basszak, ezt is kurva részletesen megcsinálták. Én most a videóba benézek. Hopp. És ismét, a cica itt is járt. Na basszál már. Clear. Miért nem baszhatom szét? Meg kellett várni, még Hey, I ideér. think I just saw the cat. You think I should try to remove these planks? Most mindent meg fogsz kérdezni? Go ahead. Gyerünk. Wow. Az igen. I didn't know I had so much strength in me. You will never know until you try. What was that? Egy alien? Most frankon meg kell várni, bazd meg. Festék. Na. Ah man, I walked into a mess. And now my shoes are covered in strawberry jam. When chasing a suspect, do not rush head first. Take blind corners as wide as possible. Cuts down on being surprised. Azaz, kis freudi értelem. Na. Valami sípol. Tehát azt csinálnám, bazd meg, de útban van ez a hülye gyerek. The fugitive has left a trail. This time pace yourself. Most már összefesték ezt a mancsát. You will need stamina to engage the fugitive later. Oh, looks like he stopped by the spilled paint. Hát ez kurva jó. Suspect might be intoxicated. I used to know these kids who gave their cat stomach medicine to make it Ulysses. lose. Is there a moral to that Washington. Cats are susceptible to substance misuse. Private Washington, húzzon a faszba. I heard something. I think it's coming from the... Menjél már innen. Okay. That cat must be hiding inside. Let me lure it out. Go ahead. Tényleg ez a legjobb hely. There it is! It's escaping! Darn it! Oda én nem férek be. Csak te. It went through here, but that's a very narrow passage. Let's try the door. Hát... It's locked, but I can try to squeeze through that gap. Ezt meg betörjük. Hát nem értem, mit szarozunk. Go ahead. Okay, here I go. Na. It's actually not as bad as I thought. Engedjél be? Cool.
Oh, piros a lámpa, hogyha bekapcsoljuk a Night Vision-t. Na. Kösz. Nem látom a nyomokat. Hú, hát ez se egy Fox Mulder. What was that? Ben van a szekrénybe. Afraid this time it's a one-way street, Mr. Cat. But where are you hiding? Itt van Ben, bazd meg. Szia Red Rose. Köszönöm szépen a 7 hónap feliratkozást. Oh gosh, Fortune. Zsinórba 7 hónap. You think he's all right? The cat is fine. You can take it back to its owner. I will clean up any remaining mess. Okay, see you soon. Na, húzzunk ki. Megvan a macska. Úristen, hogy fér egyáltalán a robotzsaru ide be? Mizus, mi a helyzet? Mi volt az? A fasz. Ez nem a boltos? Heavy blood loss. Az ott mi az, ami kiáll a fejéből? Bullet wound. It's Washington. Do you read me? Loud and clear. What is your status? We've got a problem. I'm on the second floor and have a visual on multiple armed suspects entering our location. Most of them are heading your way, but I can hear some coming up the stairs. Do not engage yet. Nem csak a másodikon vannak. Mondom, azt akartam mondani, hogy itt vannak a pincében is. Na. Kapták. Látlak ám? Durva, hogy a falon keresztül nem lehet. Nem tudok kimenni, de kíváncsi voltam, hogy van ott valaki. Kapta. Még egyszer köszönöm a támogatást, meg hogy ilyen kitartóan támogatsz. Oda leraktak egy izét. Nem tudok erre menni? Nem. Biztos, ami biztos. Ezek egy vonalban vannak. Jó, van, nyugodjál már meg, hát azok a pince tele van izékkel. Getsz, még följebb kell mennem. What is your status? I'm hit. Remain calm. I am here. That was tense. Ó, bazd meg. I need a breather. Meglőtték. Officer Washington, your performance today was Szia, impressive. Mr. Laca. Thank you, sir. It means a lot coming from you. Na. You will be fine. It is only a superficial wound. See? I've told you that cat brings luck.
Isn't this just wonderful? Asszonyom, én ezt azért mindennek nevezném, csak nem just wonderfulnak, de hát ön tudja. Segíts neki a takarításban. Kösz. Robot zsaru kilép. Azért ne terhel túl ilyen gyorsan. Szegény csont épp, hogy befort. Na. Meet with the old man. Megnézzük már, mi ez a fő küldetés, ugye? Ja. Az a Serve and Protect része. Az a lila fény. De kurva jól néz ki. Csávó azóta hányja az utakat. Hányja a sarkot. Kérdés. Mi van? Aha, ezt akartam megkérdezni, hogy mi van, hogyha fölmegyek a hídra, de az már ugye pályaelhagyásnak számít, úgyhogy arra nem mehetek. Milyen szép ez a ház. Csupa mézes kalács. Nézzétek meg. Üdvözöllek benneteket a Hős utcában. És még van egy, jó. Ezt jó tudni. Ez a Polginak a plakátja? Aha, a Mayor közek. Nem folyunk bele a politikai játszmákba. Igen, ez jó. Szenez tetszik, ez jó. Na megint itt ez a két majom. 3, 4, de sokan vagytok. 5. Hey you. The old man is waiting for you upstairs. This entrance to the building is off limits. You have to use the staircase. Ja, pofán verlek, hülye gyerek. Miért nem az van írva a fegyveremről, hogy végtelen? Mi az, hogy 20/320? Hám 20. Hogy nézel ki? Miami Vice. Nekem ez amúgy csapdának tűnik. Semmi gyanús. Hát jó. Oh, it's good to see you, my boy. Tiszteltem. Leave us. Ez tényleg az öreg. Talk to him in private. You have to excuse me for not getting up. I'm in a rather unfortunate state. Ez mit jelent? You did exceptional work at the bank. I want you to know that I am deeply grateful for your service to OCP and the city of Detroit. See, I grew up in this very apartment, or what's left of it. It used to be a thriving neighborhood. Nőtt fel. Aha. Nothing like what you see right now. I always dreamt of turning it into the most prosperous district in the city, a new heart of Detroit. Can you imagine? Or do you think it's just an old fool's pipe dream? Any city improvements are welcomed. I'm not the one for statements. Do not ask much. Az a baj, hogy az OCP-nek a tevékenysége, az ugye... Amúgy ez tökre tetszik, hogy ilyen dilemmákba rak a játék, mert őszintén ezt a Ghostface-ket tényleg meg kéne tisztítani, és le kéne pucolni őket a földszínéről, ugyanakkor meg ilyen erőszakos elköltöztetéseket, meg kurvára nem támogatok, szóval... My purpose is to fight crime, not to make statements. No, of course not. Delta City's construction is about to start. Nem foglalok állást. Finally, the old and frail will be replaced with the new and strong. Decay and death are terrible things.
You lose everything you worked for your entire life. Big Cici But I life, don't have azaz. to tell you what that's like. It really makes me wonder, has the time you spent in that armor been a burden to you? It's only burden. The only burden it causes is to criminal scum. I admire your confidence. The real reason I've summoned you here is because I'm worried. No. I'm aware of your instability problems, and it's not a matter that we can overlook. That's why I've requested to have people look after you. Tell me, how are you finding your evaluations with Dr. Blanche? Azok jók azok a beszélgetések. Two sides to everything. I am happy to comply with any activity that improves effectiveness. You're a good sport. I can imagine it's not a pleasant experience, but I can't express how much I'd like you to keep at it. I'm sure that becoming a liability is the last thing you'd want. Am I right? That is correct. Now we've reached an understanding. Tell me, is there anything I could do to put your mind at ease? No, Louis needs medical attention. Police are concerned about... Na, mit kérjünk tőle? Amúgy Louisnak kéne segíteni, de a rendőrség... Húha! Nehéz kérdés. Louisra gondolunk, akkor az segíti őt, viszont azok a pletykák, amik a rendőrőrsön vannak, az OCP-vel kapcsolatban, My partner has been severely wounded and is being treated at Gibson Memorial Hospital. I'll make sure she gets the best care there is. Thank you. I have to say, you brought a lot of hope into this old man's heart. Now, excuse me. I'm not supposed to exert myself too much. Doctor's orders. And you can't argue with them. Ja. Take care of yourself. Én azt hittem, hogy ül egy After all, székbe. the peace of Detroit depends on your well-being. Na hát innen le nem ugrok. Hát Louist választottuk. Ő a legszorosabb kapocs. Húzzá innen. Nem lehet konfrontálódni, pedig meg akartam lökni. Vigyázzatok magatokra. Én egy kicsit várok, hát ha két kamion között fog szummonálni a Terminátor. Ez pont olyan. Hát jó. Tűnjünk a fenébe. Are you done with the old man's tea party? Remember to get back in touch with your informer. See if he has any info that could get us back on the biker's lead. Spike is still out there. Question Pickles. Jó. OCP wants to raise towers of glass and steel. Go ahead. Just not where we live. Köszönöm szépen az együttműködést, hölgyem. Szóval ő örül, hogyha új várost építenek, csak ne ott, ahol ők vannak. Tehát ne ott építsék, ahol ők vannak. Hát ez így nehéz lesz. Mondjuk őszintén tényleg erre a Ghostface-ekre én is felhúznék egy új várost.
Almát vettél, de hányat? Ez a baj. Ez gyors gyaloglásnak számít? Még jó, hogy nincsen stamina. Most mi az autóhoz megyünk vissza, ugye? Pickles. Hát igen, amíg antennásak voltak a tévék, addig lehetett nézni akárhol. Igazából. Ez a durva. All they're playing are sequels. I hate sequels. Filmsnob. Why didn't you come up with something original? Ez a titulusa. I completely agree. Filmsnob 2. TJ Laser. Oh yeah. Project Doom. Death Awaits. Ez szép, szép volt. Ez mi lehet? Cubers Arena. Delta City-t átfirkálták. Whoa, it's getting so cold. Mi ez? P-Roxy. Cső. Greetings. Waiting for the movie screening. Just browsing to find which movie would most enhance my nuke Na nézzük meg, mit tudott meg. Figyelte a várost. Just browsing to find which movie would most enhance my nuke experience. Maybe it's the time to change your ways. Need an extra kick? Be careful, old habits die hard. Has working with the police not made you change your ways? I need to keep up appearances. Otherwise, I wouldn't be much use as an informer, now would I? Nah, tell me. What's the next job for the police's finest duo? I need information on Spike's whereabouts. Kis pillanat. That SOB. I'll never forgive him for what he did to Briggs. Luckily, there ain't much left of the street vultures after the bank heist. They're probably laying low. But now you mention it, I heard about a biker who had a crash near the riverbank just behind the mart. So, your best bet is to check out the scene of the accident. Háttérbe music by Labore Dolore. They know anything. Mi ez a név? Szóval. Briggs, the only reason that you are helping with me anytime soon. Az a baj, hogy viszont ezek a szövegek így, ilyen háttérben elég nehezen, tehát hogy nem annyira láthatóak. Any witnesses? There's this crazy old bum who hangs out around there. He's nosy. Maybe he could help. Are you positive that he escaped on the damaged motorcycle? Not so much on it as with it. From what I gathered, the bike suffered more than just a dent. I'm guessing he must have dragged it to some nearby mechanic to get it back in shape. I think Ben's shop is the closest. Hát jó. Ezt nem kérdezem meg, hogy miért segít. Given me all I need. I know you're busy, but there's something that I need your help with. I will not be involved in any illegal activity. That's very presumptuous of you. I just need help finding a VHS tape in the rental place across the street. The title slipped my mind, and I assume you've got like a database or something in your head that'll make looking for it a breeze. So what do you say? Will you help me look for it? Egy jó VHS kazit abba a pillanatban. Let us proceed. Yeah, it'll solve all my problems. Let's go. Angelina Johansson, az a főszereplő. So there's this movie about a guy with a gun, and there's this bad guy who wants something. I'm pretty sure the title has some biblical reference in it. You lack vital information on the subject. Hát erre kíváncsi leszek. A rentális videózásokba fogunk nagyon menni most. Be lehet menni.
Ezért jók ezek a küldetések, meg kívülről is jól néz ki, de hát megyünk egy jó videótékába. Remember, the title has something to do with the Bible, saints, cosmos. Start by checking the thriller and drama sections. Should we ask the owner? Forget him. He has no idea about movies. He thinks that Plakátok. Solomon deserved the Golden Piston for the best picture. Na takarodjatok, hát milyen részletes már mindegyik. The Ghoul Man. Hoppa, science fiction szekció egy kicsit. A Death Awaits 2 is ott van már. Horror. Mit kell csinálni? Tape scanner, no match. Másik oldalát is nézzük meg. Itt sincs találat, akkor itt. Vizsgáljuk csak meg. Possible title, match found. Love that one. You know, that movie could have never happened. The director threw out the script after reading a couple of pages. Thankfully, his wife picked it out of the trash, and after reading it, bekávéztal, aztán ment a gaming. Everyone deserves a second chance. Do we? I'm not so sure about that. Alex Murphy was given a second chance. But I mean, you really deserved it. Which is something I couldn't say about a lot of people. Anyway, I don't want to spoil the mood, but that's not the tape we're looking for. Ez nem az, amit keresünk. Ez nem az a videókazetta, amit keresünk. De ennek még ezt az oldalát nem néztük. Garden of Earthly Delights. Nem ez. Man, great movie. Very elegant. Ez tuti nem az. By the critics, though. But the director is a badass. He personally showed up to one of those ceremonies to accept the award for the worst movie of the year. We do not need to bow to outside pressure. Easier said than done, my man. It takes courage to not give in to the pressure. Oh yeah, it does. But hey, if that director... Micsoda filozófikus beszélgetésekbe keveredtünk itt a videótékában, ahol csak ketten vagyunk. De mindig nem az, ami nekünk kell. Nothing in thriller or drama. Okay, how about you check in the sci-fi and action section? I'll have a look at horror. Ja. Ja, hogy a túloldala. Ja, nem, meg kellett várni, értem. Sci-fi. Eve's Flower. Beautiful depiction of violence in that. Ez nem az. Do you think violence can be beautiful? It's just shown with a different sensibility to what we're used to. Maybe because the guy's European. Erőszak you know how lehet. they are. It's different. Lenyűgöző. It's cool, is all I'm saying. Recognizing something ugly is a unique feature. Doesn't pay the bills, though. Then again, I don't have bills to pay anyway. You know movies. There is value in that. Yep. There's nothing better than a good movie. Vajon melyik lesz az? But we're still missing our tape. Hát amúgy elég hiányosak a polcok, csak mondom. No matches, de azt hiszem még van. Ja, action. Az action nem néztem át. Tudja, hogy akciófilmnek kell lenni. Celestial Decay. Classic. Still waiting for a sequel. But the guy who did that one. Van egy olyan érzésem, hogy biztos benne, hogy az utolsó polc megnézésekor triggerelődik a jó
How do you videók feel azért. about that? Sequels, remakes, comic book adaptations, etc. Na. When the book is closed, cannot reopen it. Tend to become imitations. Give hopes that there is more. They give hope that there is more. Yeah. Plus, you get to meet the characters you liked again. That's why I don't hate them. Anyway, risking to sound like a broken record, that's not the tape we're looking for. Kivel tudja, az utolsó lesz. Hey. Nem, I think I cinematic. found it. I messed up the title a little. It's called Me, Sire. But here it is. Isn't that the tape we're looking for? Ooh. Tape? What? What tape? You like movies? Do you want to shoot an action movie? I think I'll wait till it comes out Ezek on kapni VHS. fogják. Lights, camera, action! Crap! Crap! I need a hand over here! Do you need assistance? Just look who it is! Szóval. Az úgy volt. Mondjuk be vannak szarva. First, I hear a bunch of movie puns. No. Where is Pickles? He ran out the back door. Where will I find him? I don't know. But homeless or not, you still have to give an address to get a membership card. De ugye a videókat itt hova viszi, hogyha Maybe you'll find something hajléktalan? there. Ez azért kell. Megjavítjuk magunkat, és még mindig marad egy. Okay for all this. Ó. Megnézzük a biztonsági kamerát? Jade Street 3C. Last rented tapes. Jó. Hogy akkor ő most kikölcsönözte. Hát jó. Tök jó a zene amúgy. Na. Húzzunk ki. Mert lent az utcán nincsen kegyelem. Oh. Na. Szart képzelsz magadra, húzzá innen. I don't care if OCP lost some money for once. Menj innen. Itt a izé. Na várjatok. Tudjuk folytatni a küldit? Először találjuk meg a izét. Haverunkat. Az meg ez is idehány. Fúj, bazd meg. You're all right. Beszartál, mi? Talk. I overheard some torchheads saying that they were running away from the cops and went through that video store. They had a wad of drug money on them and didn't want the cops taking it, so they hid it in one of the VHS cases. I misheard the title, so I needed help. You will need more help for lying to me.
You have bigger problems than that. You need much more help than that. We all got problems. I fucked up, I know. And I get that you're on a mission to save my life or something. With all that great advice of yours, it takes courage. Sorry to disappoint you, Dad. But I'm lacking in that department. There's just one thing that I need right now. Which is? All I need right now is a fix. So, let me keep the money. You won't hear me asking about anything else. Are you asking a police officer to leave you with money from nuke distribution? I know you're a police officer first, but can't you be a friend this one fucking time? Bazd meg. Megint. Már megint. Ezt most nem értem. I'm doing this as a friend. Take the money. Spend it wisely. Leave the money. Mi legyen? Elvesszük tőle, mert ez így lopás, vagy legyen nála, és azt mondjuk, hogy költse el okosan. Jó étvágyat! Senki? Ja, hát ha senki nem szavaz, akkor én amondó vagyok, hogy... Sitkóra vele! Nem megy sitkóra! Itt az a lényeg, hogy megtartja a pénzt, vagy elvesszük tőle. Egyből sitkóra vele, bazzeg. Tök mindegy, ki a faszom ez. Bebőrizzük egyből. Hadd menjem, ugye? I will leave the money with you if you spend it wisely. That's cold-blooded, man. But thanks anyway. You're my savior, Tin Man. But what do I do with the money that I'm not supposed to spend on drugs? Like, what's the point? Mondjuk sört is vehetné belőle, nem csak izét. Na jó. Question ban or Polaroid. És azt nem tudom. Jó. Legyen így. Srácok. Mára nekem ennyi elég volt. Elfáradtam. Szent csalódást kell okoznom, én kilépek ebből a szórakoztató egységből, amit most felsoroltál. További jó étvágyat. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. És kipróbáltuk ezt a kamerafilter, de ez most csak így egyszeri alkalom volt. Még egyszer, Rose, köszönöm az előfizetést, a 7. hónap subot. Én köszönöm nektek, hogy itt voltatok, ilyen sokan beköszöntetek, akik készülnek az éjszakázásra, sok sikert, meg sok erőt. Aki tanul, annak is sok erőt, és mindenkinek csak a legjobbakat. Jó pihenést, és holnap jövök COD Modern Warfare-rel. Bárki bármit mondott róla, én biztos, hogy streambe végigviszom a sztorit. Nem tántoríthat el senki. És itt streamben mondom még, ne felejtsétek el, 12-ig lehet jelentkezni a közösségi talira. A Bobby simogató. Unofficial Bobby simogató, official közösségi tali. No, sziasztok, jó éjszakát! Béka.
Küldöm fénypost. Sziasztok!